Előre szám! Kidolgozni nem akar. Kölcsöt se nyelhet. Munkanóta, versek és kacagás. Ez jellemzi a közel 35 esztendeje muzsikáló Horló Együttes minden gyerek programja. A kicsik azonnal részesei lesznek az előadásnak, és mint egy negyedik tag tapsolnak, miközben észrevétlen tanulnak is. A pedagógusok szerint nagy segítség az oktatásban egy-egy ilyen előadás. A közösséget összehozza, mint látták, hogy nagyon sok felnőtt, szülő, nagymama, kistestvér is eljött, és nagyon jól éreztük magunkat, és a vidámságot, a hangulatot tudtuk belevarázsolni, amit tulajdonképpen a tanórákon is kellene mindig adnunk a gyerekeknek, hogy a gyönyörű mosoly, a fényes csillagot tekintet lássék minden gyermeken, mert vidám és boldog. Az van, hogy egyrészt kell újabbakat kitalálni, másrészt az sem egy hátrány, hogyha a régieket újabb és újabb magasságokon játsszuk el, mert mondjuk a szeptember végén nem biztos, hogy lehet jobb verset kitalálni, de meg lehet próbálni esetleg úgy elmondani, ahogy Latinovics, vagy ezt azt csak meg lehet közelíteni. Tehát a legjobban bevált dolgokat nem biztos, hogy le lehet cserélni, de akkor is lehet új módon, új játékkal, új körítéssel, új bevezetéssel, és persze, új nézőközönséggel. 35 éve egy kicsit visszafogottabbak voltak, kicsit megilletődöttebbek, nagyobb respekttel, hogy hívják, de ugyanúgy lázba jöttek. Talán egy-két számmal későbben. Most gyorsabban benne vannak a hogy hívják be a buliban. Ha régen élveztem, most ezerszer élvezem, ha régen szerettem, akkor most 10 000-szer szeretem, és most már lassan kezdem tudni is. Kecském mondja! Ismerted a dalokat? Hát nem mindegyiket, de ismertem a legtöbbjét. Miket vesztél legjobban? A tapsolást. Neked mi tetszett? Az egész dal. És a játékok is. Nekem is. Az egész dal és a játékok. A Holló nagy tapasztalatokkal bír arról, hogyan lehet tűzbe hozni az apróságokat. Az elmúlt évtizedek alatt a gyerekek megváltoztak, de a zene mindig eléri a kellő hatást. Megnyugtató, hogy a virtuális világ csecsebecsei mellett az élő zene és a versek még mindig tudnak hatni. Azok a dalok, melyek ezeknek a gyerekeknek a szüleik korában is ismertek és szeretettek voltak, ma sem mondtak csődöt. Amíg a gyerekek mosolya kellő hajtóerő lesz, addig a Holló is elénekli majd még néhányszor, hogy pafa bűvös sárkány senkitől sem félt.